Esküszöm. Hagyjuk már, te faszfej. Mondom. Rohadt lassan jöttem és itt voltam a fejek. Hát itt azért annyira nem? Ah, fasz nem. Megálltam bazdmeg, mert le akartam menni azt a gecit, de aztán hagytam. Rohadt lassú volt múltkor, meg amúgy is sokkal jobbakat szoktunk jönni. Nem volt ez most. Jó lesz. Köszi.